7 étel, amely természetes módon csökkenti a vércukorszintet, és amelyekről senki sem beszél. Az áfonya. Apró, mégis hatalmas, ősi erővel teli. Védi a hasnyálmirigyet, csillapítja a gyulladást, és segíti, hogy a szervezet jobban reagáljon az inzulinra. A zab. Egyszerű gabona, mégis egyensúlyt hoz. A benne lévő rost lelassítja, hogy étkezés után hirtelen megugorjon a vércukrunk. Az avokádó. A természet vaja, egészséges zsírt tartalmaz, olajsavat, amely erősíti a szívet és sokáig jól lakottá tesz. A fahéj, meleg és bölcs fűszer, amely javítja a szervezet inzulinérzékenységét. A bab lassú, egyenletes energiát ad, cukorviharok nélkül. A brokkoli, a zöld doktor, szulforafánt rejt, amely küzd a gyulladás ellen és rendben tartja a vércukorszintet. És a lenmag, pici, mégis erővel teli, rostban és omega-3-ban gazdag, és úgy javítja az inzulinválaszt, akár egy csendes gyógyszer. A következő videómban 5 egyszerű szokást mutatok, amellyel stabilan tarthatja a vércukorszintjét. Kövessen most, mielőtt eltűnik, és ossza meg ezt a tudást valakivel, akinek szüksége van rá.